kellett Félek bemenni, sötét lesz, sötét lesz. egyszerűbb lett volna, hogyha kivágják azt a pár pártot fel. De így sokkal többe került. Mert Magyarországon vagyunk, Csabi, igen. Ez azért van itt. Hát jól néz ki. De jó. Ez szuper. Segítsetek. De úgy következő lehetőségnek meg kell állnunk. És most itt megfulladunk. Nem fogom Bejön a víz. a víz. Melyik víz? Metró Talajvíz? alakított Melyik a vagyunk. Tisza? Mondjuk. Ahhoz vagyunk a legközelebb. Betör a Balaton. Sió csatorna, amikor hirtelen megárad előnkünkben. Úgy jöttünk át rajta. Ott egy kiáradani. Hopp. Ott. De azért jó. Jaj, lementünk a föld alá, bedugult a fülem. Hát valami Tényleg. 10 nem tudom hány kilométer hosszú alagút volt Svájcban. Az Detti úgy fosott, hogy a kamionok mellett mentünk el. És így hát a végén. Én a La Manche csatornát utáltam. Jaj, én ezt Amikor kipróbálnom. bezártak oda. Semmi, ülsz a buszon és bezárnak. Ja. Tudom, hogy kipróbálnom. És így nem látsz semmit. Kettő is van. Jó.